A keszthelyi városi piac hagyományosan talán a koszorúk és virágok legnagyobb palettáját kínálja a vásárlók részére. A szerdai piacnapon is sokan keresték ezeket a termékeket. Bangó Istvánné is itt szerezte be a hozzátartozói sírjára szánt koszorúkat. Három koszorút kell, mert messze, az én szüleim messze vannak, ott már voltunk Bácsámáson. És hát az árak általában ennyi, úgyhogy nem sok, nem kevés, hát szerintem aki ezzel dolgozott, akkor ezt le kell fizetni. Az ünnep közelette abból is tapasztalható, hogy a legtöbb ember kezében koszorúk, sírcsokrok, virágok, mécsesek vannak. A kínálat sokszínű, az árak is széles skálán mozognak. Ennek köszönhetően mind a vékonyabb pénztárcájú vásárló, mind a tehetősebb megtalálhatja a számára megfelelő terméket. Bár a vásárlók általában másképpen érzékelik, az árszínvonal mégis évek óta változatlan. A legkisebb, tenyérnyi méretű koszorúk már 500 forintért beszerezhetők, a drágábbak ára 5500-6000 forint körül mozog. Évek óta hagyomány, hogy 23-án kezdjük el az árosítást. Előtte dolgozunk már majdnem egy hónappal, hogy minden készen legyen, de 23-ával kezdődik az árosítás. És hát szerencsés esetben 30-án, 31-én fejezzük be. A krizanténfajta virágok ára minőségtől, mérettől függően általában 350-400 forinttól indul. A legszebbekért körülbelül 500 forintot kell adni. Ebben a piac területén található üzletben már szeptember eleje óta megkezdték a felkészülést az ünnepekre. Rengeteg készítménnyel készülünk a vásárlók számára, a koszorúkon át, a különböző sírdíszeken, az élővirágos, illetve sejemvirágos díszekkel együtt. Az elején még, ahogy közeledtünk a Minden Szentekhez, a hónap elején inkább az ilyen sejemvirágos, illetve szárazvirágos díszek voltak kelendőbbek. Most, hogy már közeledünk az ünnephez, már elkezdték az élővirágos díszeket is vásárolni. Nyilván számítani kell arra is, hogy az utolsó pillanatban már nem lesz akkora a választék a kereskedelemben, mint az a szerdai piacnapon volt tapasztalható.